Az emberiség évezredek óta táplálék és megélhetési forrásként tekint az óceánokra. A technológia fejlődésével egyre intenzívebb a halászat. Emiatt az óceánokkal való törődés, a víz alatti ökoszisztéma megőrzése ma fontosabb, mint valaha. Ahhoz, hogy óceánjaink a jövőben is termékenyek és halban gazdagok legyenek, fenntartható módon kell folytatnunk a halászatot. Ezzel mérsékelhető a környezet terhelése. Több hal maradhat az óceánokban, és kevesebb tengeri állat esik áldozatul. A tengergazdálkodási tanács tanúsítványát csak azok a halászatok kaphatják meg, amelyek megfelelnek 3 követelménynek. Elegendő halat hagynak a tengerben, hogy az állomány újra termelődhessen, tevékenységük során a vizek élővilága sértetlen marad, és szakképzett menedzsmenttel rendelkeznek. Az MSC szervezet kék ökocímkéje jelzi, ha egy haltermék megfelel a szervezet globális fenntarthatósági szabályának. Az ökocímke jelenleg is termékek 10 000-rein látható, világszerte több mint 100 országban. Mindannyiunknak adott a lehetőség, hogy a kék MSC címkével ellátott élelmiszerek megvásárlásával részt vegyünk az óceánok élővilágának megóvásában. Létfontosságú, hogy vigyázzunk a tengeri erőforrásainkra, ezzel biztosítva az emberiség megélhetését a jövőben is. A döntés a miénk. Válasszunk tudatosan és keressük az MSC címkével megjelölt termékeket.